reggeli személy. A bevezetőben nem iróniával azt mondtam, hogy hát annyira nyugalmi állapot volt a vasút körül mindez idáig. Most meg hirtelen valaki követ dobott az állóvízbe. A helyzet természetesen nem ez. A vendégünk pedig Meleg János, vasutas szakszervezet elnöke. Üdvözlöm, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Olvasom a HVG-nek ezt az összeállítását, a Jó Nagy Bumli címűt, egészen döbbenetes háttér alkuk, rokoni szálak, ismeretségi szálak, hogy ki, miért, hogy kerülhetett arra sor, hogy végül is, ugye a rendszerhez abszolút lojális egyébként, Bádonfain és Szikszai Erzsébet lett az áldozat, akit sikerült kirúgni, amiatt ugyanis, hogy hát valaki szivárogtatott, legalábbis a miniszter elképzelései szerint, másrészt pedig ugye hát az történt, hogy Virág István pályaműködtetési vezérhelyettes feladatának megfelelően szorgalmasan gyűjtötte az adatokat, mely pontokon lenne égető szükség a beavatkozásra, mindez a gazdasági vezérigazgató helyettes költségszámításaival is ellátták, ám semmi sem történt, és utána pedig összesítették az igénylistát, tehát ez egy írtatlan összeg, több 100 milliárd forint, amit most kéne, tehát nem jövőre, most kéne beletenni a vasútba. Ez kétségtelenül így van, de hogy itt meg közben úgy látom, hogy nem a keretek bővítése zajlik, hanem inkább nem is értettem ezt az utasítást, hogy ahol van 800 milliárd forint a kasszában, ott egy ilyen Pityaner 30-valahány milliárdost meg kell csinálni, aztán majd csak bejön az ára, vagy ez, az a furcsa, hogy Vitézi szakőrült volt. A utódja, ugye Palkovics műszaki volt, a Lázárnak semmi köze nincs ez az egész világhoz, ugye, vagy utazott vonaton. Egyszerre sok kérdésre kellene válaszolnom. Igen, de most akkor legalábbis sokáig nem kérdezek semmit. Kezdjük talán azzal, hogy Vitézi vagy Lázár. Uh-huh, tehát ebből a szempontból valóban a Vitézi úrnak egyfajta jövőképe volt. A Lázár miniszter úr az úgy érzékelem én, hogy ő a mostani állapotokon szeretne nagyon gyorsan változtatni, hogy az utazó közönség A-ból B-be való eljutáshoz valamelyes fejlődést érzékeljen országos szinten. Irdatlan pénzre van szükség, valóban. Uh-huh. Ha minden igaz, akkor gördülőállomány beszerzéstől pályakarbatartásig. Gördülőállomány? A kocsi, meg a mozdonyok, okay, igen. Jó, gördülőállomány. Tehát ez mint egy 6000 milliárd. 6000 milliárd. 6000 milliárd egyes anyagok el. Talán, ami majd készül a kormány elé valamilyen előterjesztés, az nagyjából ezt a számot célozza meg. Szerintem ezt egyben egyetlen egy miniszter sem kapná meg a mostani helyzetben. A kérdés az számomra, az utóbbi időben elnézése egy kicsit magamról is mondok mondatot, megpróbáltam érzékelni ezt, hogy elemezni, hogy mi is történhet itt a háttérben. Ez egy sajátos megközelítés. Mivel szeretek sakkozni, ezért azt gondolom, hogy ez egy nagy sakkjáték. A miniszter úrnak egy-egy mondatát kiszokták ragadni a médiában, és ezt nyomják. 2-3-at viszont elfelejtenek. És talán lehet, hogy ebbe vannak a lényeges mondatok. Uh-huh. A miniszter úr azt mondta, hogy majd utólag elszámolunk. Neki nem állt rendelkezésére az a 31 milliárd forint. Ha miniszterként nem tudná, hogy áll a MÁV ennyi hónap után, aki éjjel-nappal bent töltötte átnézni a dolgokat, akkor nagy baj van. Szerintem ő nagyon látja, hogy mire van pénz és mire nincs. Az a kérdés, hogy hogyan tud megszerezni pénzeket. Ha ez a játék folyik a sakktáblán, akkor ez talán jó játsza. Ha nem ez a játék folyik, hogy 50-60-70-100 milliárdokkal, de elérem valamikor azt a célomat, hogy x ezer milliárd azért az én általam uralt
úgymond közlekedési területre oda menjen, mert itt nem csak a vasútról kell beszélnünk, mert a közútról is. Hát, igen, egy... Építőipar és még másoknak is kell pénzt szereznie, mint miniszter. Ebből a sakjátékból ő ezt, ha tudatosan ezt játsza, akkor félelmetes játékot játszik. És az a kérdés, hogy ugye sok elmélet kérdésében szoktuk azt mondani, hogy van egy ugye bevezető része, és hogy most a gyakorlati részén, amikor a köztes játék... Középjáték van már a utáni. Igen, hogy a végjátékban mi jön ki? Mennyit szerez pénzt? Tud-e annyi pénzt szerezni a kormányzati oldalról, hogy azokat az elképzeléseket, amelyekre égetően szükség lenne, ahhoz, hogy valamilyen változáson keresztül menjen a közösségi közlekedés. Ennek a megalapozását szolgálja ezek a, ahogy ő fogalmazott, és ez is egy mondat idézett tőle, hogy hát a politika egy nagy színjáték. Kétségtelen. Ezt mi is tudjuk, tehát nincs új a nap alatt. Ha ő ezt most az általam sakjátékkal kifejezett lépésekkel előre van, és látnám azt, hogy az ötödik lépése micsoda neki, akkor talán még azt is mondanám, hogy lehet, hogy lesz sikerem. Kérdés az, hogy van erre türelem? Mit szól erre a kormány? Mit fog szólni erre a kormányfő? Ez egy nagyon érdekes sorozat. Igen, jól értem, felhatalmazás kapott a pénz. Hogy ne figyeljen oda a részletekre, a francba részletekkel, ezt a 31 milliárdot oda tegye bele. Oké, van ennyi a kasszába, feltételezzük. Elvonja, esetleg kockáztatva azt, hogy jövő hónapban kap-e valaki fizetést, vagy ott egy életveszélyes itt. Azt mondja, jó, megelőlegezem ezt, mert a miniszter azt mondta, hogy majd utólag rendezzük, bízva abban, hogy oké, ő bevállalja ezt, megcsinálja, hogy majd befolyik a pénz. Ugye ebben a pillanatban a kormány fő, az ő miniszternek, a kezében tartja Lázár Jánost, mert ha ő nem adja oda neki ezt a pénzt, amivel ő előre szaladt, akkor az ő feje oda belehullik abba a bizonyos porba. A sakjátéknak ez a lényeg, hogy az egyik veszít. Kérdés az, hogy ebben az esetben ugye a legfőbb ember, a miniszterelnök ezt a játékot ismerje, ha is már pedig ő is kétségtelenül okos ember, meddig engedi ezt, és hogyan engedi? Ennek megfelelően lehet az, hogy a miniszter jelentős pénzt tud a kormánytól szerezni azokra a célokra, feladatokra, akkor ez ebből a szempontból azt mondom vasutasként, hogy nekünk ez a vasúton a fejlődés érdekében nagyon kell ez a pénz. Fejlődés, igen, itt megint ez a kérdés, mint pont a béremelésekkel kapcsolatban beszélgettünk eddig, hogy tehát a reál értéken megtartsuk ezeket a fizetéseket, vagy valamiféle pozitív hatást is kiváltsanak. Ugye már az a kérdés egyáltalán, hogy tehát a reál értéken tartás is iszonyú sokba kerül. Nagyon, nagyon, igen. Hát ugye tegnap pont kérdés volt, hogy megállt a nemzetközi ZBC, és ugye minden média azt mondta, a keleti régióban ugyanúgy megállt. Hát ugyanúgy volt egy felső vezeték hiba. Arra nem járunk. De hát én tegnap arról jöttem. Mi Budán élünk, mi nem járunk arra. És ugye az, hogy egy felső vezeték meghibásodás volt az egyes vonalon, mivel az egyes vonal most kiemelten oda van figyelve, pont a 32 milliárda, de ennek a felső vezeték hibának semmi köze nincs arra. Ha nem lett volna semmi egyéb, ez a Murphy törvénye szerint, ez akkor is elromlott volna. Ja, ez nem a kopott sinek, stb. Ez... Ahhoz van köze, hogy azokat a karbantartási munkálatokat, amelyeket bizonyos időszakonként el kellett volna végezni, azok nem lettek úgy elvégezve a költségkímélés szímen, mind a pályában, mind a felső vezetékben, vagy a bizberszolgálat tekintetében, ami befolyásolja nagyban azt, ahogy akadályozhatja az utasoknak a kényelmi érzetét, mert nem érkezik meg időben arra az állomásra, ahova tervezte. Lehet ezzel játszani, lehet azt mondani, hogy jó, nem kell fél évente ellenőrizni, csak másfél évente, meg a karbantartással, de egy idő után ez életveszélyessé válik, hisz azért mindannyian tudjuk, hogy egy bizonyos idő eltelte után, ott már nem arról van szó, hogy kényelem, meg nem kényelem, arról, hogy az a vonat odaére, vagy nem. Ez nem.
ezt akkor is meg kell csinálni. Azért kell megcsinálni, mert közlekedés biztonsági szempontokból kötelező. A fejlettebb, kicsit akinek több pénze van, Németországban megkérdeztem egyszer egy bázison én is, hogy mondja neki a tulajdonos azt, hogy ne cseréljenek már ennyi alkatrész ki, mert hogy nagyon drágába kerül a fenntartásra. És azt mondja, hogy ők mondják, de nem érdekli őket, mert ott a szabályok, ott be vannak tartva. Ha valamilyen alkatrészt a mozdonyból ki kell venni x kilométer után, azt egyszerűen kiveszik, kidobják és beépítenek egy másikot, egy újat, originál csomagolásban. Nálunk meg azt mondjuk, hogy hegesszük össze. És de erről beszéltem, hogy ki lehet tolni ezeket a határokat egy kicsit, hogy akkor most nem cseréljük. Jaj, két évente kell cserélni, jó, két és fél évente cseréljük, stb. Csak egy idő után ez a közlekedés biztonságot fogja veszélyeztetni. Azt is meg nagyobb bajt okoz. Ez ugyanolyan, mint az autójár, valakinek van valami kicsebb problémája, jaj, nem csinál meg, és egyébként besül a motor. A betört ablak a lépcsőházban, ugye, ami utána, igen. Az egész ház állaga utána romlik. Ez abszolút, így van. És a felújítás sokkal drága. A tatarozás többe kerül, mint beüvegezni, ez az egy ablak. Ez így igaz, itt is ilyen, hogyha azt az alkatrészt nem cseréli ki, akkor sokkal nagyobb baj fog történni a későbbiekben. Ma, hogyha egy mozdony leég, kigyullad, azért, mert nem lett kicserélve benne egy bizonyos alkatrész, akkor és amikor kellett volna, akkor bizonyos sokkal többe kerül, mint annak az alkatrésznek a kispórolása. Amiről beszélünk most, ez a reál értéken tartás. Tehát most az van szóba, ez, hogy kicserélünk két évente egy alkatrészt, hogy karbantartunk, stb., ezzel még a utasoknak marad a közérzetük, eljutnak a helyekre. Voltak reménykeltő dolgok, emlékszem, amikor ezek az elővárosi vonatok jöttek, akkor én is tök jó, civilizált körülmény, imádtam, voltak olyan útvonalak, amit különösen, meglepően, és nem a fő vonalakon, hanem mit tudom én, Patvarc és nem tudom mi között. Ott speciál nincs vonat, de ez mindegy. Szóval, hogy de tényleg fantasztikus. Ez egy ilyen reményteli időszak volt, és aztán valahogy elvesztettük ezt a reményt. Tehát, hogy fejlődés az megtorpant, és most ugye az ez, hogy most meg tudjuk állítani a visszacsúszást. Ez a szándék, vagy ennek kellene lenni a szándéknak, ez iszonyatos nagy pénz, amiről beszéltünk, mert ez nem elég, hogy csak egy szakasz megcsinálunk, és kitesszük a kirakatba. Ettől még, tehát ha az egyes vonal kész lesz, ettől még mondjuk Békés Csabára lejutni, ugyanúgy probléma lesz. De az egyes vonalon ez a szakasz is csak egy szakasz. Ez egy szakasz, de igen. Gondolom a többi sem, itt sem azon, az, hogy a többi már a 22. században van, csak ez a nem tudom hány kilométeres szakasz egy kicsit. Az a baj, hogy ebből is ki lett egy szegmens. Az egyes vonal már akkor nem volt jó, amikor megcsinálták. Az a nyomvonal, amelyiken fekszik, az annak már akkor beletették a lassú jelet, mert egy mocsaras szakaszra építették, és van, az megsüllyedt. Ezzel nagyon sokáig foglalkoztak. És most is lesz majd egy időszak, erre nem nagyon figyeltek oda, de a nyilatkozatokban is benne van, a szakértői nyilatkozatokban, hogy egyszer le kell állni teljesen a vonallal, mert van egy olyan szakasz, amiről most beszélek, ott a teljesen azt a részt alatta vízteleníteni kell, valahogy meg kell oldani. Ami megint írtózatos költség. Azt nem lehet csinálni, hogy egyik vágány, aztán a másik vágány. Nem. Hát az nem lehet, egy társasháznál nem lehet azt csinálni, hogy itt húzok egy vonalat, megcsinálom, és akkor utána meg a szomszédét is. Ez kivitel, ez két vágányú pályánál ezt egyszerre kell csinálni, mert alul egy homogén. De hogy két vágányú pálya, az egy kicsit ilyen kockázatos már önmagában. Nagyon jó lenne, ha mindenütt kétvágányú pálya lenne. Ja, hogy legalább kétvágányú lenne. Legalább kétvágányú pálya. Mert a három azért biztonságosabbnak tűnik egy ilyen szituációban. De mi nem vagyunk olyan gazdagok. Én nagyon elégedett lennék, hogyha Magyarországon nagyon sok vonalon kétvágányú pálya lenne. Többek között a Balaton déli oldalon, mert akkor a menetrendszerűség sokkal. Ja igen, hát ez az még mindig van. Én nagyon rég jártam ott vonattal, hogy akkor megállunk és várjuk, hogy még szemből az elmegy, állomásra beérkezik, és mi is beérkezünk oda, és ott váltunk. Ő is megy, meg én is. Ez azért gond, mert a menetrendszerűséget, amit oly sokan kritizálnak, az abból adódik, hogyha ha Zamárdi felsőnél az utátjáróban elütnek egy autóst,
mert ugye olyan kis buta volt, hogy oda ment a fénysorompó tilos jelzés ellenére, akkor ez azt jelenti, hogy lentről Nagykanizsáros két órát késünk, meg föntről is az összes vonat össze fog torlódni. Elvágja, hát gyakorlatilag elvágja azt oda az vissza. Részt. Ő 10-10 vonatot legalább menetrendszerűségében megcsúsztat. És ez nem kell feltétlenül egy ilyen komolyabb baleset, vagy azért, hanem egyszerűbb egy bármiféle meghibásodás, vagy bármi futhat. 6000 milliárdot említett az előbb, ami hát úgy látom magam előtt így a kormány szemét, amikor ez így a sok nulla így ott feltűnik. Hát igazából azzal kell varázsolniuk, most politikusi szempontból nézem, hogy tehát ne zuhanjon a közérzete az utazóknak, eljussanak a helyekre, a pénzből ki kell venni, hát látszik, hogy most megvan szabva, hogy itt most semmire nem költünk, ne legyen életveszélyes, ne zuhanjon a színvonal, menjen a közlekedés, de kivegyünk belőle pénzt. Ez nem tűnik megoldhatónak ebben a helyzetben. Nem, abszolút nem tűnik megoldhatónak. 6000 milliárdat én is könnyen kimondtam, de nem tudom még elképzelni, hogy úgy néz ki. És Magyarországon általában ezek a számok mellett el is megyünk. A közvélem is elmegy, 6000 erre, 6000 arra, meg mit. Mi hiányzik az oktatásban, mennyi hiányzik az oktatásban, mennyi hiányzik az... és akkor összeadjuk, hogy 32000 milliárd hiányzik mindenhonnan, csak így pasamra ütöttem. Tehát azért jó ezekkel a nagy számokkal, én nem azért, mert hogy ez jelent meg, ezért említettem, hogy körülbelül ennyi kellene hozzá, de ez félelmetes nagy szám, és valóban a kormányzat oldaláról is a pénzügyminiszter meg azt, hogy Úristen, hát nekem 6000 milliárdot máshova is jó lenne, hogyha fel tudnám osztani. Hát ez egy nagyon nehéz kérdés, hogy végre eldőle már, hogy társadalmi vitában is lehetne, hogyha nem megy a kormánynak, hogy döntsük el, hogy mit akarunk, milyen közlekedést akar ez az ország. Svájc azért lett olyan, amilyen, mert egyszerűen népszavazást írtak ki annak idején, én emlékszem, utána olvastam ezeknek a dolgoknak, kiírtak népszavazást, hogy mit szeretnének. Olyan közlekedést szeretnének, ami környezetkímélő vagy hasonló. Ehhez megalkották a szabályokat, egyébként közlekedési szakembereket ültettek a vezetésbe, és egyébként jól működnek, mert bele is teszik a pénzt, amit bele kell tenni. Ugyanúgy néz ki ez a vonat, vagy vasúti térképe, Európa vasúti térképe körülbelül mint 100 vagy 200, nem 200 éve nem, de hogy tehát ugyanazok az elmaradott térségek ugyanabban a hátrányban, vagy azért, tehát mi leszakadóak vagyunk ebben a tekintetben, látom a TGV-t, látom a svájciakat, meg őrületet, újrajókkal járnak a sineken, hát komolyan mondom, vagy hát ez így tartjuk a pozíciónkat itt nagyjából. Néha én is elmegyek külföldi útra, és szeretem összehasonlítani ezt, amit föltett kérdésként. Csak azért szomorú vagyok, mert olyankor mindig fáj a szélem, hogyha hazajövök. Ha Indiába kell menni. Az még egy olyan ország, amiben, vagy mit több, tehát, de fejlődnek az indiaiak. Igen. Is. És ha belegondolunk, mi gyártunk ugye Egyiptomnak is kocsikat itt a Dunakeszibe, tehát mindenki fejlődik. Sajnos azt kell, hogy mondjam, lassan bizonyos mértékben mindig Romániát szoktuk minden esetben felhozni példaként. Nagyobb fejlesztések vannak, mint nálunk. Igazából azt is el lehetne dönteni, hogy mi nem akarunk vasúti közlekedést. Mert szárnyvonalakat bezárjuk, aztán az ilyen mellékvonalakat zárjuk be, aztán meghagyjuk azt, megy egy Balatonra, Egyeshalomra, Miskolcra, meg Szegedre, Pécs, mi kell még? Jó, egy Győrbe. És akkor a többiek meg a közutakon nagyon jól elboldogulnak. Hát fantasztikus buszaink vannak, amelyek akár 21 perccel is hamarabb. Igen, csak senki nem készítette fel itt az egyes vonalon a buszvezetőket is, hogy melyik állomásra kellene bevenni nekik az utasokkal, meg na, hol van, és... Ez érdekes, ez ki felejtette, ez gondolom nem már feladata lett volna. Hát, ez egy nagyon jó kérdés. Mert ugye kinek a feladata az, hogy a buszvezető mozdonyvezetőként működjön, hát nyilván... Van olyan, hogy beütöm, hogy vasútállomás, és ezt nem ismeri föl, és elviszi valahová, máshová a buszt. És az utasok rajta vannak a buszon, csak az állomás nincs ott, ahova oda kellene vinni. Kakas csípje meg, igen. Ugye? És megnövekedett a menetidő. Erre nem készültek rá az utasok. Nem lettek felkészítve, hogy ha elindulok innen, akkor az nem azt jelenti, hogy a közúton végigmegyek,
és itt tesznek le, hanem be kell mennem a következő állomásra és vasútállomásra. Mi azért írtunk tegnap levelet a vezérigazgatónak, a start vezérigazgatójának, mert ők sem készültek erre föl. Azt az intézkedést meghozták, teljes egészében nem készültek fel, mert engemet ugye munkavállaló szempontból érdekel ez a kérdés. Elsősorban főleg, hát hiszen szakszereti vezetőként. Kiállítják oda a jegyvizsgálókat, mert nem visznek vonatot. Világos, valami feladatot adunk nekik. Nagyon helyes, utas tájékoztatásba tessék ott le. Igen ám, csak egy megállóhelyre kiállítani egy jegyvizsgálót, ahol nincs WC. 12 óra szolgálatban legyek ott, vagy 8-ba. 8-ba is elég. Nem tudok elmenni WC-zni, nem tudok, ha szakad az eső, nem tudok hova beállni. Azért ez nem az előkészítésnek az a precizitása, amit egy kellő időszakban föl lehet rá készülni. Talán még az is fölmerültett volna, hogy a vasútállomásokat nem úgy tervezték, hogy közútról bemenjenek oda és kihajtsanak. Abszolút a vasútállomásokra nem. Azért vannak ott, hogy a sínek oda menjenek. Abszolút. Tehát nem biztos, hogy feltétlenül ott kellett volna az utasokat fölvenni, hanem lehetett volna egy távolság, tehát olyan helyen, ami a közúthoz kényelmesebb, vagy a közútnak felállom. Ha már az előbb a balatoni oldalt mondtunk, a balatoni oldalnál nem megy be a volánbusz vasútállomás, hanem ott áll meg a főút mellett valahol, észre, amihez közel van valami. Igen. Tehát hát az fontos egyébként mindig, hogy valami közel legyen valamihez, mert különösen értelme nem megállni. De hát ezt meg kell szokni, ez egy új rend, amit gondolom az emberek megtanulnak, elkésnek a munkából. Munkaórák esnek ki, rengeteg pénzt veszünk, stb. De hogy ez egy tanulási folyamat. Persze az előkészítéssel ezt ki lehetett volna, hát lehetett volna rövidíteni ezt a... Abszolút, ha az a döntés, hogy föl fogjuk holnap újítani ezt a szakaszt, tessék nekiállni és erre fölkészülni, akkor ezek most nem lennének hiányosságok. Ez egy hirtelen atok döntés, nagyon gyorsan meg kell csinálni, mert holnap nagyobb baj lesz. Ebből a szempontból ez nem azt mondom, hogy jaj, borzasztóan öröm ez a döntés, de hogy a döntést nem lehet megkérdőjelezni, hogy meg kell csinálni, az viszont biztos. Igen, nyilván az előkészület, tehát egyszer nem volt idő rá, tehát nem előrántották idő, és mindöttek, de hogyha már a fizetésekről szó esett egyébként, mindenek előtt, hát mindig halljuk, hogy hány pedagógus hiányzik. 6000, 8000, 16000, 20000 pedagógus hiányzik, a Mávnál van hiány. Tehát, hogy... Igen. A várócsoport tekintetében ilyen 4000 fő, tehát ebben benne van a volán is, meg stb. Itt megint nem az, hogyha nagy számok tükrében nézem, akkor ez a 10%-os fluktuáció. Azonban ha azt nézem, hogy mely munkakörökből hiányzik, akkor ez már veszélyesebb és rosszabb képet mutat, mert a végrehajtó szolgált tekintetében van a legnagyobb hiányosság. Jegyvizsgáló, váltókezelő, bizberműszerész, mozdonyvezető talán, vagy buszvezető, hogy a volánt is megemlítsem. Én azt gondolom, hogy ennek a pótlása viszont nem egyszerű. És ez tovább fog romlani ez a helyzet. Ugye mondtam azt, hogy a munkavállalóra lesz rábízva az, hogy elfogy a munkatörvénykönyve, és a kollektív szerződésben biztosított túlóra mértékének felső értéke szeptember végére. Itt az a kérdés, hogy a munkavállalók vállalják-e, és mennyiért vállalják azt, hogy e fölötti törvényt, sem megengedett módon még tovább túlórázzanak, vagy azt mondják, és ugye a fiatalokra ez nagyon jellemző már, hogy ők a szabadidőt, a pihenőidőt sokkal nagyobbra tartják, mint magát a bért. Tehát akár lemondanak egy bizonyos százalékáról a fizetésüknek, de ők szombaton szeretnék otthon lenni a családjukkal. Ez a legnagyobb probléma most, hogy ők másképpen látják a vasutat. Itt nincsen karácsony este, csak akkor jövök ide vasútra dolgozni, ha nem kellene jönnöm be karácsony este dolgozni. Ez egy másik generáció. De a szakszervezet azért itt is a képben van, tehát azért mégis egy szakszervezet feladata az, hogy ezeket a plusz-plusz munka, meg a kapitalizmus hogy működik? Nincs elég mozdonyvezető, akkor a mozdonyvezetők bére elkezd fölfelé menni, hogy vonzóvá váljon ez a vizet. És akkor egyszer csak elkezdenek jelentkezni a mozdonyvezetők, és pont elég mozdonyvezető lesz, ott megáll a béremelkedés, és mindenki boldog. Itt nem egészen ez működik.
Itt nem egészen, és amit nem ismernek még a magyar munkavállalók elég, és még nem tapasztaltuk, csak halljuk, meg olvassuk munkavállalóként, hogy már melyik gyárban vannak itt az indiaiak, a filipinoiak, uh-huh. vagy a pakisztániak. Ez viszont nem abba az irányba fog menni, hogy elégedett bére lesz a mozdonyvezetőknek, vagy elégedett bére lesz a váltókezelőnek, mert az a filipínói ember, aki eljön a családjától, két évig itt Magyarországon van, az el fogja vállalni a magyar kollektív szerződés ellenére is az, hogy sokkal több munkaidőt fog a munkával tölteni, és lehet, hogy kevesebb díjazásért, mint a magyar munkavállaló. Ez lejjebb viszi, ennek a veszélye itt van, hogy ez letöri azt a fajta magyar munkavállalói igényt, jogos igényt, hogy minél többet szeretnénk. Ugye halljuk, hogy szakácsnak akkor megyünk el a Balatonra, hogyha 1-2 fogunk kapni, vagy 800 000-et. De ez Németországban, Nagy-Britanniában egyébként lezajlott ez a folyamat, más-más területeken akár. De mi ott, most kezdjük ezt. Igen, de a kérdés ott az volt, hogy vannak bizonyos munkák, vagy akivel beszélgettem, ezt mondta, hogy vannak bizonyos munkák, amit kizárólag kelet-európaiak vagy törökök végeznek el. Tehát németek egyébként sem végeznék el, vagy britek. Tehát itt nem arról van szó, hogy behoznak embereket, és de kiszorítják a munkaerőpiacra magyarokat, hanem egyszerűen ezeket a munkákat már ők ott nem fogják elvégezni, ezért muszáj hozni embereket erre. Itt azért nem egészen erről van szó. Nem egészen, de amit említett, Németországban is megfordult azért ez a kérdéskör. Uh-huh. Mert addig még valóban ez igazolt, hogy a török vendégmunkás volt a takarító személyzet. Ma már németek lettek ezek a törökök saját pecsettel együtt, és most már másokat kell hozni, mert az új generáció, amelyik Németországban született, az már nem végzi el ezt az alattomos munkát. Milyen mázli, hogy időről időre van egy háború, ami mindig újabb menekült hullámmal látja el Európát, és pontosan ezek a dolgok oldódnak meg. Jött a szerb, ugye emlékszünk a Jugoszlávia felbomlására. Igen, jó, de most, hogyha Németországban szír munkások lesznek. Ukrán. Akár ukrán. Első körben azt tartom valószínűsíthetőnek. Na minden esetre persze természetesen fordult, amiről beszéltem, az a 70-es évek leginkább, 70-es évek második fele, akkor tényleg ez volt ott egy német munkás, az már tényleg csak ahhoz nyújt, amihez fejérkesztyűbb is ott lehetett nyúlni. Egy kicsit megváltozott ott is. Ausztria is ilyen. Hát sajnos. Nálunk azt nem ez mondani. A helyzet, nem. De hogy ennek ellenére folyik a nagyon erős ilyen munkapiaci vállalás, tehát Indonézia és stb. Részre, ahol ugye ez úgy védték ki az más államok, hogy ott azért, vagy akár gondoljunk a hollywoodi színészszövetségre, hogy itt ez az alja. Hát ez alatt nem lehet elvállalni egy bizonyos munkát, jöhet az a Holdról, Pakisztánból, vagy a Föld alól, akkor is ez a minimum, amit kapni kell. Igen, én bízom abban, hogy a konfederációknak ebben nagy szerepe van, hogy a kormányzattal lejönnek is erre egy nagy alapos beszélgetést és nagy alapos szabályozási rendszert kidolgozzonak. Kérdés az, hogy lesz erre szándék, hiszen megjelentek. Ezek már itt vannak. Ezeket már nem lehet azt mondani, hogy nincs itt. Lehet-e még szabályt alkotni erre vonatkozóan? Mert hogy nincs. Van, de az nem teljesen munkavállaló barát ebből a szempontból. Ez annak az érdekeit képviseli, akik rászorultak arra, hogy be kell hozni embereket. És nagyon érdekes. Én beszélgettem nemrégiben egy ismerőssel, és vállalkozói körben van, és azt mondja, hogy kénytelen volt tájmunkásokat ő is már alkalmazni. És azt mondja, hogy nem, azért nem olyan olcsó ez, mint hogy ezt gondoljuk, drágább neki. És amikor megkérdezi a magyar munkavállaló tőle, hogy én miért nem kapok annyit, mint az a tájmunkás kapta, és ő azt mondta neki, mert nem dolgozol annyit. Ez egy jó válasz egyébként, ha így van, akkor... És, hogyha majd és akkor visszakérdezi, hogy ha ő dolgozik majd annyit, akkor ő is kap annyit. És azt mondta, igen, megadom neked is ezt a pénzt. Ez nagyon érdekes megközelítése. Ez biztos, ez a kis és középvállalkozóknál nagyon jobban mérhető, mint egy nagy vállalatnál. Hogyne. Hát ott szem előtt zajlik. De hát mi azt gondoljuk magyarok magunkról, hogy mi nagyon sokat dolgozunk. Hát mi Európában annyit dolgozunk, hogy nagyon. Ez amikor ázsiai összemérésbe kerülünk, akkor ez eltűnik ez az előny, gondolom. Ez így igaz. Csak kérdés, hogy mi európaiként hová akarunk tartani. Ja.
Jó ez az irány, vagy nem jó ez az irány? Illetve akarjuk-e, hogy 16 órát dolgozzon egy váltókezelő? Tehát, hogy nem, jó-e az nekünk? Nem szeretnénk. Hát, na, persze, mi nem szeretnénk a magyar váltókezelő, ne dolgozzon 16 órát. Mi a családbarát munkahelyekben hiszünk, ahol olyan foglalkoztatáson, hogy élni is kell tudni, és jó lenne, nem azért dolgozzunk, hogy élhessünk, hanem hogy azért élünk, hogy dolgozhassunk. Igen, dolgozhassunk, igen. Hanem hogy... Na ez például kiesik az ázsiai vendégmunkaerőnél, nekik ez a magánélet rész, ez kivasatír, ez majd hazamegyek két év múlva, és lesz magánéletem. Igen, erről beszéltem, hogy gyakorlatilag itt megszedem magam, mert két évet kibírok itt, hazamegyek, vagy már menet közben hazadom a pénzem, jelentős részét, és jól élnek otthon a családom is. De még mindig nem a fizetésekről beszélgetünk, ugye, de arról is érdemes tenni, a Vasas Szakszervezeti Szövetség alelnökével beszélgettem az imént, és ő mondta, hogy hát hogy olyannak voltak a bértárgyalások, hogy mondták, hogy most akkor ennyi, jó, ez megállapodtak, és már júliusban visszatérnek rá, hisz az inflációs adatok miatt, újra tárgyalják, újabb esetleg egy kiegyensúlyozás vagy kompenzáció jöhet. Ez hogy zajlik a MÁV esetében? A MÁV-nál ugye 3 éves megállapodás volt, annak most vége van. A 3. évet kompenzáltuk. Itt jelentős keresetnövekedés történt a MÁV esetében, és azt gondolom, hogy az a minimál béremelésből adódó hatást is, hogy rá tolódik alulról fölfelé az átbúztatás. Uh-huh. Ezt tudtuk kezelni ezzel a fix összeges uh-huh. juttatással, és van még egy évvégi adósság, ami gyakorlatilag megállapodásból adódik, hogy 350 ezer forint kifizetése meg fog történni évvégén. Itt ez vagy szép kártyán kérik majd az emberek, vagy alapbérként kérik, vagy kombinálva is esetleg el lehet képzelni, hogy kéri bérben is, meg kéri majd szép kártyába is 350 felosztását. De alapvetően az ember nem ezt akarja, hogy kapjon az évvégén 350, azt akarja, hogy havonta annyit kapjon, hogy több mint 350 ezer maradjon évvégére, aztán azt sem amit akar. Tehát igazából a lényeg az a bér, amit kap. Nyilván az alapbér tekintetében én azt gondolom, hogy ez egy vállalható volt ez az év, uh-huh. amit lehetett ezt szakszert oldalról pozitívan is értékel, hiszen most beszélgetünk ősszel a tagsággal, a tisztségviselőkörrel találkozunk. Azért alapvetően ebben nem volt olyan, hogy most kilépési hullám a szakszedben. Mi úgy szoktuk mérni mindig a megállapodásainkat, hogy hány tagot veszítettünk, mert mindegyik után van olyan, hogy elégedetlenek a kollégák. Vagy olyan is, hogy belépnek tömegével. Vagy belépnek tömegével. Nálunk stagnál, hál' Istennek, mert jönnek újak is, és mennek. A fogyásunk inkább abból ered, hogy előregedett a társadalom, és ahogy a vasútól elmennek kollégák, úgy azzal nem tudjuk pótolni, a fiatalok kevesen jönnek, tehát nem tudjuk úgy pótolni olyan ütemben a fiatalokkal a taglétszámot, ezért mindig van egy ilyen nagyon szűk éventéti mínuszunk egy pici, de ez nem a tevékenységünk értékítélete. Legalábbis ezt érzékeljük. Igen, most. Ez a, amit az elején félig ironikusan, félig cinikusan mondtam, hogy a vonalakat folyamatosan vissza kell metszeni, de hát ez tulajdonképpen az a folyamat, tehát hogy akkor óvatosabb, akkor már a nagyon messzire nyúló csápokat már nem kell olyan messzire nyújtani, mégiscsak egyfajta vasúti közlekedésnek egyfajta visszafejlődése látható a jövőben ezáltal. Ugye ez a vasút hálózat, hogy sűrű keresztmetszetű-e vagy nem, ez szerintem össze lehet hasonlítani más országokkal. Uh-huh. Meggyőződésem, hogy sűrű keresztmetszetű. Ami társadalmi vitát le kellene folytatni, az, hogy hol legyen tényleg a közösségi közlekedésben a vasúti közlekedés, és hol legyen a buszos közlekedés. Ezt el kellene dönteni. De hogy párhuzamosan nem biztos, hogy szükség van rá, hiszen egy pénzből él mind a kettő, egy pénzből kell eltartani mind a kettőt. Ennek az első lépései tulajdonképpen kezdenek pozitív irányban változni a funkcionális területek összevonásával. Tehát magyarul
most ha azt mondom, hogy a szolgáltató központban a Volánnál dolgozó anyagosok, meg különböző dolgokkal foglalkozók háttértevékenységet folytatók, azok egy cégbe fognak kerülni. Ez a tevékenység már csoportszintű tevékenység lesz. Ez azt jelenti, hogy a Volánnál, majd ez valamilyen módon, nem a Volánnál, akik ott ebben az azt a létszámot fogja majd foglalkoztatni, ami ehhez az elvégzendő feladathoz szükség van. És úgy tudom majd, hogy a tervekben a közúttak is az ilyen irányú tevékenységben majd beintegrálódik ebbe. Ha ez az egy része már megtörténik, akkor olcsóbbnak kell lennie a közösségi közlekedésnek. A kormány részéről mindenképpen olcsóbb fog lenni. Az, hogy ebből majd tudnak-e az utasok valamit megérezni, az egy másik kérdés. Feltételezem, hogyha vissza lehetne forgatni ezen megtakarításokat vasútfejlesztésbe, akkor az utazóközönség is érezhetne jelentős változásokat. Igen, azért gondolom, hogy az egy elég összetett rendszer. Egyszerűnek látszik, van itt egy középen, egy Budapest, aztán megy szétfele minden, de hogyha valóban ezt komolyan veszik, hogy a párhuzamosságokat megszüntetjük, tényleg megnézzük, hol felesleges a vasút, hol felesleges a busz, valami hol felesleges, akkor ez egyrészt valami összetett, másrészt az idő. Tehát itt az iszonyú fontos az idő, hogy ezt figyelni kell egy darabig. Tehát ez nem úgy van, hogy ránézek a térképre, és akkor ott szerintem az ott nem kell, hanem ez bizony, ez tanulmány, ez ember, ez pénz, már eleve az csak, hogy megtudni, hogy mit, merre. Nézze, vissza kell kanyarodnom az időben, de nagyon messzire. Amikor a kargót privatizálták, a teherfuvarozást Magyarországon, szerintem az egyetlen egy jó biznisz volt, amit az utóbbi években mi pozitívan nyertük, hiszen egy 100, több mint 100 milliárdos bevételre tettek szert az akkori liberális, szocialista liberális kormányzat. Az, hogy mi osztrákokkal szemben ilyen pénzügyi manővert megnyerjünk, amiből utána az osztrák kancellárnak is meg mindenki zűrös volt ebbe, azt hiszem, hogy nagy forfelhő volt utána, de hogy pénzügyileg mi jártunk jól, az kétségtelen. Mi akkor is, a vasutasok szakszerte akkor is tiltakozott ezzel, mi nem tudjuk támogatni ezeket a privatizációs folyamatokat azért, mert ez sokkal drágába kerül. Az utazó közönségnek is sokkal rosszabbul megy. Ezt csak azért említette meg, mert a tegnapi nap olvastam a francia szakszert kongresszusán, egy olyan napirendi pont lesz, és arról fognak tárgyalni, hogy hogyan kell összerakni vissza a vasutat. Össze kell raknunk vissza a vasutat. Mert Franciaországban is megvannak a problémák, a működési nehézségek, annak ellenére, hogy most mit elhájulunk, amikor fölünk egy TGV-re, meg kevesebb késés van, meg minden, de egyébként nekik is megvannak a maguk problémái, ebből a való kihívás. És ők eljutottak arra a felismerésre, hogy nem biztos, hogy ez a jó út. Hogy külön van áruforozás, hogy külön van. A személyszállítás mindig meg kell fizetni, az áruforozás az meg, ha nyereséges, akkor azzal lehet kompenzálni. Igen. Az átjáratosságon. Tehát nem biztos, hogy ez egy jó döntés, jó európai döntés volt az Unióban. Fönnmaradt továbbra is az a kérdés, hogy nemzetközi vasutat akarunk, vagy nemzeti vasutakat akarunk. Miközben mindenki azt mondja, nemzetközi, különböző folyamatokat ebbe az irányba tolunk, de egyébként mindenki ragaszkodik a saját nemzeti identitáshoz. A német ugyanúgy versenyzik a franciával, akinek pénze van, azok határozzák meg ezeket a folyamatokat, vagy próbálják meghatározni. Nem. És hogyha ha Németország azt mondja, hogy mit tudom én, milyen kütyűnek rajta kell lenni a magyar kocsin, személyszállító kocsin, ha ez a kütyű nincs, akkor mi kiesünk abból a forgalomból. Mi akkor pályahasználati díjat fizetünk érte? Fölborul az egyensúly. Mert ha mi kiküldünk Németországba 4 olyan kocsit, amin ez a kütyű rajta van, ami nekünk mondjuk 10 millió forintot jelent kocsinként, de ha mi nem tesszük bele ezt a 10 millió forintos kütyüt ebbe a kocsiba, akkor a mi kocsijaink nem mehetnek német vonalszakaszra ki. Ha jól értem, egy kicsit ez olyan, mint a színház. Tehát, hogyha elkérnénk a személyszállításért azt az összeget, amiben ténylegesen kerül, az rohadt drága lenne. Igen. Tehát itt egyfajta
megállapodás van, egy olyan ára, hogy ne halljon bele, te kifizetett legyen, stb. De ez nem tükrözi a valós költségét egy ember elszállításának. A teherből viszont bejöhet az a haszon, amivel ezt kompenzáljuk, viszont azt eladtuk. Ezt eladtuk. Akkor honnan jön be az a haszon, amivel kompenzáljuk a személyszállítás esetleges veszteségeit? Nem jön már nekünk. Oh. Nekünk már nem jön ebből, hiszen nincsen terszállításunk. Tehát ezt a kormányzat... Kivív agyesebbnél, hiszen agyesebbnek van még kargója, így van. Tehát a kormányzatnak kell bepótolni ezeket az összegeket, akkor ez innentől kezdve... Abszolút, igen. Lehetetlen nullára akár kihozni, tehát nem, hogy nyereséges a történet. Nem lehet nyeresége. A személyszállításban nem a nyereséget kell keresni. Nyilván. Van az államnak egy kötelezettség, hogy engem elszállít. Innen, ide. Ez kötelessége neki. És ezt biztosítani kell. Hogy mivel? Ez egy más kérdés. Erre mondom azt, hogy lehet, hogy le kellene társadalmi vitát erre folytatni, hogy kérem, szóval ne erőszakoljuk már meg Maris nénit, hogyha ő busszal akar menni a piacra, a Szódra mondjuk Galgamácsáról. Mert könnyű neki föltenni azt a kis kosárkát. De ha nincsen olyan fellépő, mit tudom én, Galgag után, most mondtam egy ilyen, nagyon messzi dolgokat, ahol tudom, hogy biztos nincsen fellépő. A Maris nélkül nem olyan könnyű föltenni ezt a táskát azért. Hát szegény föl se tud menni. Időskorából eredően már... Meg lehet ilyen szinten nézni a problémát, ilyen lebontva akár egy énekig is ezeket a dolgokat? Persze, hát ez abszolút, hogy le lehet. Ez nem egy Maris néni van. Hát gondolom, igen. Tehát vonalszakaszonként lehet. Hát az a vonalszakasz nincsen felújítva, és nincs perronrendszer. Ott mindenütt igaz ez. És nagyon sok helyen nincsen sajnos. A másik véglet meg ugye a nemzetközi vasút. Tehát milyen lenne, majd nemzetközi, európai, nekem a széles nyomtávat azt ott hagyjuk, de hogyha nemzetközi vasút lenne, úgy tűnik számomra, hogy ez egy olcsóbb megoldás lenne, hisz ott lenne valamiféle standardizálás, ott lenne átjárhatóság, de hogy nézne ki ez a valóságban egy ilyen? Ez kevesebb embert foglalkoztatna mindenféleképpen, más szabályrendszerrel, mert akkor ennek az átjárhatóságnak az a lényege, hogy Hamburgból elindul egy szerelvény, azon annyi mozdonyvezető fog utazni, hogy a megfelelő munkaóra elteltével Isztambulba le tudjanak érni, úgy, hogy meg sem állnak a határnál. Nincs megállás. Megyünk át. Ez egy tökéletes megoldásnak. Kényelmes megoldásnak és takarékos megoldásnak tűnik. Igen. A busz elindul Tesszalonikébe a Népligettől, kettő sofőrrel, az egyiknek oldalt van egy kis spritse, bebújik, és ott alszik 3 órát, utána föl kell, beül a másik kollégája, helyett vezet 3 órát, és visszafekszik az a kollega pihen. Nem hiszem, hogy én szeretném ezt a munkát végezni. Meg, hogy az utas azt szeretnék lenni, ez még egy kérdés. Ez a biztonság kérdése, hogy aludtam-e, pihentem-e, jól lehet-e pihenni ott abban a kis skatujában, amiben így becsúszok, meg kicsúszok. Ez egyébként megfelel minden előírásnak? Egy ilyen... Biztos megfelel, mert akkor nem engedélyezni. Nyilván, de kérdezem. Hogy ez a szabályrendszer jó-e? Uh-huh. Azt nem tudom. A kamionosoknál volt egy nagy nemzetközi vita, hogy azt szerették volna elérni, és ezt a keleti régió nem nagyon támogatta. Azt szerették volna elérni, hogy eltelik egy bizonyos idő, és nem állhatnak meg útszéli parkolóba. Be kell menni egy olyan helyre, ahol szállást kell biztosítani. Ez az európai fejlettebb országokban így is volt. Majd amikor eljött az az időszak, hogy ugye kellenek az ukrán vendégmunkások, akkor az ukrán vendégmunkások meg a magyar munkavállalók nem örültek annak, hogy be kell menni költség. Egy ilyen pont. A költség oldaláról. Ma azt hallom, hogy állítólag a gazdagló is levágásra került. Ó, hogy a már, hogy a... Na jó, de igazából az a gond, igazából ez a költség plusz, hogy nem a kamion fülkében alszik, hanem bemegy egy motelben, azért nem arról van szó, hogy 5 csillagos szállodákban menjél. Hogy már ez boríthatja a tervet, ez már elronthatja az üzletet. El. Tehát én azt gondolom, hogy ha azt várjuk el, hogy a kamionosok pihent állapotban legyenek, akkor ez a megoldás. Mert nem lehet kamionban, bármilyen szuper kamion,
nem lehet ugyanabban az ártérségben, ahol vezetek, ugyanott aludni is. Meggyőződésem, hogy ezt nem lehet bírni hosszú távon, pláne nem, hosszú utakon pláne nem, és egyértelmű, hogy figyelmetlenséghez vezetnek. Meg kell nézni azt a rengeteg közúti balesetet, hogy miért is történik. Ennek mi vizsgálatnak alávetnénk, azért nagyon sok minden ilyen kijönne, hogy nem. Ez ugyanolyan, mint a vasútnál is, hogy nem lehet azt megengedni, hogy ma letöltök 10 órát a vasútnál szolgálatot, és utána elmegyek egy magánvasúthoz is még vezetni. Tehát ezeket szabályozni kell, tiltani kell, inkább így mondom. Én utaztam, stopposként utaztam kamionban, és mondta, messziről tényleg jöttünk hazafele, úgyhogy én aludtam ilyen kamionban. Nekem tök kényelmes volt, nagyszerű hely volt. Jó, de nem az én munkahelyem volt, igen. És nem az én izém, úgyhogy nekem az így de menő. Mármint csak megpróbálom busszal összehasonlítani, mert az szerintem azért a kamion még mindig egy fokkal jobb, mint a busz. Alvás szempontjából mindenképpen. Hát alvás, persze, hogy alvás szempontjából. Kamion utazni is nagyon jó. Egyébként csak nagyon furcsa, amikor az emberek kalasnyikov tussal verik az ajtót egy parkolóban, de hát... Hát ezekről még nem is beszéltünk. A vasút ebből a szempontból borzasztó kényelmes. Tehát azért a vasúton alvást el tudom képzelni, hisz ki az, aki nem... Kényelmes. Tudna tökéletesen aludni a vasúton. Lehet aludni a vasúton. Szépen elringat. Effektusok, az egésznek a ritmusa, a sebesség főleg. A vasút az kényelmes. Tehát az a, nagyon, az a furs, én preferálom. Én olyan kényelmes, tehát azért... Én preferálom. Én próbáltam, én képes vagyok olvasni buszon is, tehát nekem abszolút megy ez a dolog, de az már azért az már egy olyan fajta szem és test és rázás össze. A vasúton ilyen probléma nincsen. Döbbenetesen még a nem modern vasút is sokkal kényelmesebb, mint bármilyen közút, csak ezt nagyon nehéz elfogadtatni, hiszen a közút az úgy adja magát. Tehát a közútban úgy az a jó, hogy ott meg lehet előzni a másikat, ott a késés nem okoz ekkora fennakadást, mert a szembejövő is elfér. A közút olyan modernebb, néha azt érzem, mintha ezt próbálnánk így elfogadtatni magunkkal, hogy azért az a menő, tehát ott megyünk a strádán, repesztünk, ez a vonattal. Nem is tudom. Szerintem ez csak nálunk van még így egy kicsit. Több helyen azért már a reneszánszát kezdi ismételten a cseheknél, és óriási fejlődések voltak. Érdemes végigmenni Csehországba, bármelyik vonalszakaszon, hangtalanul siklik a vonat. Addig még Prágába, menjünk be Prágába autóval, játsszuk le a fengen, nem tudom, hogy volt-e. Hát az a beton, ami le van rakva, az végig így dübörög. Igen. Alattunk. Nagyon régi ez most, a beton. Hát az nagyon régi, de ehhez képest az a vasút, ami most ott föl lett újítva, és különböző rezgés csillapítók vannak már beleépítve az aljába, és a kocsik is olyan típusok. Ha Balatonnál is elmegy egy nagyon régi tehervonat, olyan, ami régi kocsikból áll, hát azt lehet hallani a következő faluba is. Azonban, ha az a felújított, ami alatt már olyan alágyazat, vagy minden meg van csinálva, és motorvonatok már szinte nem lehet hallani. Szoktam megállóba, nem ott egy kicsit errébb itt a Velence, Székesfehérvár, de amikor egy kisebb megállóba tartózkodom, és így jönnek el a tehervonatok, hát igen, tehát nagyon jó kitapintató különbség van az effektus között, ahogy elmennek, de hát mi történt? Gondolom, a csehek azt mondták, hogy akkor na nézzük meg, hogy most mit kell csinálni. Itt van nekünk ez a közlekedés, egészségügy, oktatás, nem tudom, mit szólt. Ki kell jelölni, tehát el kell dönteni, hogy akkor most pénzt akarunk tenni ebbe a dologba, hogy jobb legyen. Mert az, hogy jaj, most összeszakadt valami, oda húzok 20 milliárdot, de aztán visszarántam az egészségügybe, az úgy nem fog eredni. Vannak olyan vonalszakaszok, amelyeket érdemes lenne térségi vasútként üzemeltetni. A térségi vasút jelenti azt, hogy ki központiból kikerül? Ki a központiből? Mondok egy példát. Eger környékén lehet ilyet, bármit. Ahol a turisztika időszakban mennek az emberek. És azt mondom, hogy ezen időszak alatt, mert vannak erdei vasutaink is, ezen időszak alatt közlekedik ez csak. Mert nyár van, nyáron oda mennek az emberek, Tisza, akárhová. De ezt meg lehet csinálni most is, ez nem kell az, hogy térségi legyen.
Másképp üzemel, másképp kell üzemeltetni. Uh-huh. Másfajta beruházást igénye, másfajta szabályozást és másfajta módon. De ha fejlesztenék egy kicsit ezeket a vágányszakaszokat, és erre megfelelő kultúrát, nem a bézék, mert a bézéket ezzel ki lehetne váltani, nem bezárni, hanem fejleszteni kellene, akkor ez turisztikai szempontból pozitív bevételekkel bírna. Mert nem jelenik meg a nagy büdzsébe, a nagy büdzsébe eltűnik ez a rendszer, szét kell osztani, azt a nyereséget meg további fejlesztése lehetne ebbe a régióba felhasználni. Ez igaz lehetne akár a Máté-Szalkai vonalszakaszra azt mondani, hogy ez egy kárpátaljai regionális vasút mondjuk, és akkor az egy külön kezelve igen, lenne. De ez a lángosütő problémája, hogy valaki egyszerűen akar meggazdagodni akar, vagy nem azt mondja, szabad. Hogy én ebből meg akarok élni. Igen, és igen, ez igen, viszont igen. Később jelentkezik a pozitívuma, egy kicsit elnyújtott, nem jövök tömbbe a pénz, és ez néha ijesztő. De bocsánat, közben sajnálatos módon lejárt az idő. De hogy pörög az idő jótársaságban, Meleg János a Vasutas Szakszervezet elnöke, akivel beszélgetünk, és fogunk is még bőven. Azért nagyon kíváncsiak, hogy beindulnak komolyabban ezek a munkálatok itt az egyes vonalon, akkor biztos találkozunk. Nagyon szépen köszönöm, én is köszönöm szépen. Viszont hallásra.